Sziasztok, srácok és lányok, én Szigmattyinát vagyok, és néhány friss hír érkeztem, plusz egy kérdéssel. A legelső hír. Felfedeztük a legelső fekete lyukcsillagnak hitt objektumot, a MOM BH1-et. Ugye ez bizonyíthatja az egyik elméletet, hogy keletkezhettek a szupermasszív fekete lyukak. A második hír. Felfedeztük a legeslegelső olyan kőzetalapú exobolygót, vagyis olyan bolygót, ami nem a naprendszerünkben van, aminek bizonyítottan légköre van. A harmadik hír. Felfedeztünk egy új bolygóosztályt, pontosabban a James Webb űrteleszkóp segítségével felfedeztünk egy új bolygóosztályt, a Kén alapú bolygókat. Ez a jelölt a E9859D névre hallgat. Az ősi galaxisok sokkal nehezebbek, mint azt mi hittük. A James Webb űrteleszkóp felmérései alapján sokkal nehezebbek lehetnek a régebbi galaxisok, mint ahogy azt mi képzeltük, vagy ahogy gondoltuk. Nyilván ez is egy hatalmas felfedezés, de ami a legizgalmasabb, és szerintem az egyik legmegdöbbentőbb, hogyha nem az első volt az, akkor elkészítettük az eddigi legnagyobb galaxis csoportulás térképet, vagy hát a legtöbb ismert galaxis rajta van, 47 millió galaxis. Ez felfoghatatlanul nagy. És ez még mindig kisebb, vagy hát icipici, mint ami a univerzumnak kéne, hogy legyen, vagy hát ahogy mi azt gondoljuk, de akkor is brutális nagy. Na és akkor most a kérdés. Nem iratkoztok fel a csatornámra. Látom, hogy ilyen 400-an tekintik meg a videómat, amit mindenkinek köszönök, és elképesztő ez a szám. Ami viszont azt látom, hogy folyamatosan 33-nál vagyunk megragadva, tehát 33 a feliratkozó számom, amit én nem értem, hogy miért van. Úgyhogy mindenkit kérek, akinek tetszik az, amit csinálok, és szeretne valahogy támogatni engem, akkor az iratkozzon fel. Ha pedig az a gond, hogy nem vágom meg a videóimat, és ilyen beszélőfej, podcast-szerű videóim vannak, hát Istenem, nem vagyok egy profi videós, de ha szerinted is érdekes témákról készítek videókat, akkor kérlek szépen iratkozz fel, ezáltal látom azt, hogy érdemes csinálnom, vagy sem. Sziasztok!